Bújocska. Első fejezet. A libikoka. Egyszer fent, egyszer lent. A szeptemberi nap égető korongja úgy feszült az égboltra, mintha meg akarná büntetni a diákokat, amiért visszamertek térni az iskolapadokba. A parkoló aszfaltja ontotta magából a fullasztó meleget. A vibráló pára felett a gázolaj marószaga keveredett a lányok olcsó, édeskés testpermetével, amitől a levegő szinte ragacsossá vált. Thomas a fekete terepjárójának dőlve, napszemüveg mögé rejtett tekintettel figyelte a kijáratot. A 28 évével és a 180 centis, edzett testalkatával úgy festett, mint egy ragadozó, aki véletlenül tévedt a tizenévesek bárány felvonulására, de a többieknek ő volt a kőszikla, a biztos pont a káoszban. Esküszöm, ha az igazgató még egyszer kimondja a lehetőség szót, én ott helyben lefejelem a katedrát, csak hogy lássam a vérét a padlón. Morogta Máté, miközben hanyagul kilökte az iskola súlyos, mállófestékű ajtaját. A 27 éves srác sötétbarna szemeiben düh és feneketlen unalom viaskodott. Máté érezte, hogy a feszültség szinte szétfeszíti a mellkasát. Gyűlölte ezt a helyet, mert minden egyes fal között töltött perc emlékeztette rá, hogy az élete nem ott tart, ahol szeretné. Ez az egész suli egy beteg vicc. Kit érdekel a deriválás, amikor még a nyár íze, a sör és a szabadság ott van a számban? Nyugi már, Máté, tiszta ideg vagy. Vibrálsz, mint egy túlfeszített húr. Nevetett fel Sky, aki szinte táncolva érkezett meg mellé. A 26 éves fiú most is úgy nézett ki, mint aki egy másik dimenzióból zuhant ide. Szerintem a suli csak egy társadalmi kísérlet, hogy meddig bírjuk ki egy levegőtlen teremben anélkül, hogy elkezdenénk egymás torkát átrágni. Amúgy láttatok egy barna füzetet? Azt hiszem elhagytam a büfében, vagy a WC-ben, vagy valahol a tudatom peremén. A táskát külső zsebében van, te szerencsétlen, jegyezte meg Edison, aki szorosan mögöttük lépdelt ki. A 23 éves lány hosszú fekete haja sejmesen omlott a vállára, keretezve hideg, intelligens arcát. Edison hűvös tekintete mögött azonban ott bujkált az aggodalom. Látta Máté remegő kezét és Sky túlzott pörgését, és tudta, hogy ez a csapat ma este robbanni fog. De ne aggódj, a füzeted érintetlen. Láttam, amikor beleírtad a nevedet júniusban, és azóta egyetlen betűvel sem szennyezted be a lapokat. Leszarom, vágta rá Sky egy széles, kicsit zavart vigyorral. Az emlékek a fejemben égnek, nem a papíron. Hamarosan Alita és Caitlin is befutott. Alita, a 20 éves szőkelány, olyan magabiztossággal mozgott a rövid szoknyájában, mintha a parkoló egy kifutó lenne. Imádta a hatalmat, amit a férfiak felett érzett, és élvezte, hogy még Thomas is őt figyeli. Mellette a 19 éves vörös göndörhajú Caitlin szinte összezsugorodott. Hatalmas, riadt szemeivel úgy kapaszkodott a táskája pántjába, mintha az választaná el a teljes összeomlástól. Caitlin torkában ott lüktetett egy megmagyarázhatatlan rossz előérzet, mintha a lába alatti aszfalt bármelyik pillanatban megnyílhatna. Na mi van, vénember? Fordult Alita Thomas felé, és játékosan megpöccintette a férfi feszülő bicepszét. Van valami tervünk, vagy csak itt fogunk megrohadni a napon, mint a dögök? Van egy buli a város szélén, a fiúk klubjában, mondta Thomas mély, rekettes hangon. Azt mondták, este 10 után már érdemes menni. Ingyen pia, nulla szabály. Benne vagytok. Kell még kérdezni, vonta fel a szemöldökét Máté. Úgy leiszom magam, hogy holnap reggel azt sem fogom tudni. Ember vagyok-e, vagy csak egy darab hús. A délután lassan vánszorgott tova, mint egy sebesült állat. Először beültek egy útszéli, koszos gyors étterembe, ahol órákon át folyt a céltalan beszéd. Kibeszélték a tanárokat, Máté és Sky azon versenyeztek, ki tud több sült krumplit egyszerre a szájába gyömöszölni, miközben Edison szarkasztikusan elemezte a közösségi média ürességét. Thomas többnyire csak hallgatott. Volt valami a levegőben, egy megmagyarázhatatlan statikus elektromosság, ami felállította a szőrt a tarkóján, de elhessegette a gondolatot. Este 10-re a klub. Egy elhagyatott, málló vakolatú raktárépület. Már visszhangzott a húsba vágó basszusoktól. A levegő sűrű volt az olcsó vodkától, az izzadságtól és a cigarettafüsttől.
Máté 10 perc után már egy imbolygó asztalon állt, és vadul hadonászott egy üveg vodkával, miközben Sky a sarokban, félhomályban próbált befüvezni egy ismeretlen csapattal. Máté fejében a zene és az ital elmosta a valóságot. Végre nem érezte a folytogató dühöt, csak a pusztítás vágyát. Thomas és Edison a pultnál álltak, a zene vibrálása a mellkasukban lüktetett. Thomas éppen közelebb hajolt a lányhoz, érezte a nyaka illatát, amikor a hangszórók hirtelen megrecsentek és elhallgattak. Kék és piros fények, éles pengéi hasítottak be az ablakokon. Rendőrök, üvöltötte valaki a tömegből. Takarodó, átul. A pánik, mint egy fertőzés, pillanatok alatt eluralkodott. Az emberek egymást taposva tódultak a kijárat felé. A 6 barát egymásba kapaszkodva, szinte vakon menekült ki a hátsó ajtón, átvetve magukat a rozsdás kerítésen, egészen a sötét, néma erdősávig. Ott megálltak, tüdejük égett az oxigén hiánytól, az alkohol és az adrenalin forró keveréke pedig ott lüktetett a halántékukon. Kathleen sírni tudott volna a tehetetlenségtől, Alita pedig dühösen mormogta, hogy ez az egész Máté hülye ötlete volt, miért kellett idejönni. Ez mekkora szívás, köpött egyet Máté, és a falnak támaszkodott. Most mit csináljunk? Ha hazamegyek, megőrülök. Fel vagyok pörögve, de nincs hova mennem. Figyeljetek! Szólalt meg hirtelen Sky, akinek a szemei lázasan csillogtak a sötétben. Ismertek azt a régi elhagyatott játszótért. A tiltott zónát a régi vegyi gyár mögött. Ott senki nem fog zavarni minket. Még maradt egy üvegpiám a táskában. Az a hely tiszta gáz, Sky, mondta Alita, de a hangjában ott volt a kalandvágy. Azt mondják, ott tűntek el emberek a 90-es években. Hogy kísértenek? Kísértenek, persze, gúnyolódott Sky. Meg unikornisok hánynak szivárványt a homokozóba. Gyertek már, ne legyetek ilyen gyáva férgek. Thomas bólintott. A többiek ellenállása megtört. Az út a játszótérhez hosszú volt és nyomasztó. A város fényei lassan elhaltak mögöttük, és átadták a helyet a természet néma, folytogató sötétségének. A fák ágai, mint csontos ujjak nyúltak feléjük. Máté érezte, ahogy a többiek bizonytalansága átragad rá, de nem akart gyengének tűnni, ezért csak még hangosabban röhögött. Végül megpillantották a rozsdás vaskaput, amin egy belépni tilos tábla lógott, de az írás már alig volt olvasható a rárakódott kosztól és penésztől. Beléptek. A játszótér úgy nézett ki, mint egy lázálom helyszíne. A holdfény ezüstösre festette a rozsdás fémeket, amik úgy meredtek az égnek, mint egy elfeledett civilizáció csontvázai. A hintalánca baljósan nyikorgott a szélben. A hatalmas csúszda, sötét torka pedig úgy tátongott, mint egy óriási bestia szája. Leültek a középen álló kör alakú körhintára. Nézzétek ezt! Mutatott Máté a körhinta kopott deszkáira. Valami elmebeteg belekarcolt egy verset. Sky elővette a telefonját, és a fénycsóva rávilágított a mély barázdákra. Gúnyos, nevető hangon olvasta fel. Ki Peluká nevét kimondja, a bújocska játék már is kezdődik, másnap reggelig tart a rémület, míg az ég fel nem virradik. Akit Peluká megtalál, annak vége. Sorsa eldöntetik. Ne fuss a kerítésen túlra, mert a húsod a játék része lesz. Ki az a Peluká? Röhögött fel Máté, a hangja visszhangzott a romok között. Máté torka összeszorult, ahogy kimondta a nevet, de a többiek előtt nem mutatta a félelmet. Valami lecsúszott, rühös bohóc. Peluká. Peluká. Gyere elő, te korcs! Játszunk! A többiek is csatlakoztak a gúnyolódáshoz. Nem féltek. Az alkohol elzsibbasztotta a veszélyérzetüket. Percekig csak poénkodtak. Sky még egy obszcén táncot is lejtett a körhintán. Pelukát szólítva, mintha csak egy régi haver lenne. Aztán hirtelen elcsendesedtek. Egy furcsa, lágy, fagyos széllökés futott végig a területen. A hinták maguktól lassan megmozdultak, a libikóka pedig ütemesen fellekezdett járni, bár senki nem ült rajta. Jó, ez már nem vicces. Suttogta Kathleen, a hangja elcsuklott. Kathleen érezte, hogy a jeges rémület végig szalad a gerincén. Tudta, hogy hiba volt eljönni, és legszívesebben Sky arcába üvöltött volna, amiért idehozta őket. Csak a húzat, nyugi,
mondta Thomas, bár érezte, hogy a levegő hirtelen jéghideggé vált, mintha egy kriptában lennének. Játszunk bujócskát, dobta be az ötletet Máté, dacolva a félelemmel. Ha már ez a szar volt ideírva. Thomas, te vagy a hunyó, mert te vagy a vénember. De senki nem mehet ki a kerítésen túlra. Aki kimegy, az egy utolsó gyávaszar. Thomas beleegyezett. Elfordult, a szemét lehunyta, és számolni kezdett. Hallotta, ahogy a többiek kuncogva elrohannak a sötétbe. Ahogy az 50-hez ért, elindult. A zseblámpája fénye egy vékony, remegő csík volt a mindent elnyelő feketeségben. Egyszer csak mozgást látott a csúszda mögött. Meg vagy, Sky, kiáltotta, de amikor odaért, deváltott, a suli riportere. A fiú lihegett, a szemüvege félrecsúszott, ruhája tiszta por volt. Thomas? kérdezte Dev riadtan. Mit kerestek ti itt? Ezt nem szabadna. Ez a mi dolgunk, Dev. Húzz el innen, mielőtt elveszítem a türelmemet. Lépett felé fenyegetően Thomas. Tudta jól, hogy Dev azért jött, mert reménytelenül oda van Edisonért, és ez tiszta dühöt váltott ki belőle. Ha még egyszer meglátlak Edison körül ólálkodni, esküszöm, darabokra szedlek. A vita elmélyült. Dev próbált magyarázkodni, de Thomas lehúrogta. Ekkor azonban mindketten elhallgattak. Egy furcsa, kaparászó hangot hallottak a sötétből. Olyan volt, mintha valaki hatalmas, éles késekkel húzná végig a fémmászókán, felszántva a rozsdát. Ekkor pillantották meg. Peluka. A lény több mint 2 méter magas volt, elképesztően, természetellenesen vékony. A bőre nem volt emberi, szürke volt, mint a hamu, és olyan szorosan feszült a csontjain, hogy minden egyes ízülete látszott. Az arca helyén nem voltak szemek, csak 2 végtelen mélységű, sötét üreg, amelyekből fekete váladék szivárgott. A szája egy hatalmas tépett rés volt, fogak nélkül, amiből egy hosszú fekete nyelv kígyózott ki. Thomas érezte, hogy a vér megfagy az ereiben. Azonnal tudta, hogy ez nem egy maszkos őrült. Ez valami ősi, éhes borzalom. Egy pillanat alatt elvetődött egy bokor alá, de Dev ott maradt, megdermedve a rettegéstől. Amikor Peluka már csak karnyújtásnyira volt, Devből feltört a halálfélelem. Megfordult, és eszeveszetten rohanni kezdett a kerítés felé. Aki megszegi a szabályt, az nem játszhat tovább. Harsant fel egy hang, ami nem a levegőben terjedt, hanem Dev koponyájában visszhangzott, mint 1000 sikoly. Peluka egyetlen, hihetetlen, ízelt lábúra emlékeztető ugrással a fiú után vetette magát. Elkapta a lábánál fogva, és olyan brutális erővel rántotta vissza, hogy Dev arccal csapódott a betonnak. Az orra azonnal szétmállott, a fogaiból szilánkok repültek a porba. A démon visszavonszolta a rángatózó fiút a játszótér közepére, egyenesen a libikókához. Thomas a bokorból könnyező szemmel nézte a felfoghatatlan borzalmat. Peluka nem sietett. Élvezte a játékot. Megfogta Dev egyik karját, és a libikóka hideg vasrudjához szorította. Aztán a saját ujjaival, amik hosszú, kampos karmokban végződtek, felnyitotta a fiú bőrét a vállánál. A hús szakadásának hangja olyan volt, mint a nedves vászoné. Dev torkából egy olyan állatias sikoly tört fel, ami már nem is emlékeztetett emberi hangra. Érezte, hogy a démon jéghideg ujjai a húsába túrnak, és minden egyes idegszál a lángra lobban. Dev torkaszakadtából üvöltött, de Peluka a fiú saját, kicsüngő nyelvét megragadta, és visszatuszkolta a torkába, hogy elnémítsa a sikolyokat. A démon módszeresen elkezdte Devet beépíteni a játékba. A fiú bordáit egyenként hangos roppanásokkal tépte ki a mellkasából, és mint véres kampókat akasztotta rá a libikóka szerkezetére. Dev szemei kiguvattak a kíntól, látta a saját bordáit, amint kifordulnak a helyükről, és az utolsó gondolata az volt. Miért nem maradtam otthon? A vér sötéten, lüktetve fröccsent mindenfelé, beborítva a rozsdás fémet egy meleg, ragacsos réteggel. Peluka Dev lábait szilánkosra törte, majd a kiálló csontvégeket a vasba dörzsölte, és beleszorította az illesztésekbe, hogy azok tartsák meg a fiú súlyát. A végén Dev már nem volt más, mint egy kifordított, lüktető hústömeg, amely szervesen, cafatokban rátapadt a libikókára. Amikor Peluka elengedte, a libikóka magától megmozdult, és minden egyes koppanásnál Dev roncsolt teste úgy nyiklott-nyaklott, mint egy elromlott bábuné, miközben a belső szervei lágyan kicsúsztak a feltépett has üregéből.
Az éjszaka hátralévő része a tiszta, tébolyult rettegésről szólt. A többiek próbálták elrejtőzni, de Peluka játszott velük. Nem akarta még befejezni. Máté karját egy éles fémdarabbal vágta végig a sötétben. A seb olyan mély volt, hogy látszott a csont. Máté a sötétben gubbasztva gyűlölte magát, amiért ő akarta a bújócskát, és gyűlölte Skyt, amiért idehozta őket. A bűntudat és a félelem lassú méregként emésztette. Alitát úgy arcon vágta, hogy a lány egyik szeme alatti rész teljesen felszakadt. Az arcbőre fityegett a szélben. Alita a kezével próbálta visszatartani a lógóhúst, miközben a soktól csak egy monoton suttogás jött ki a torkán. Ez nem én vagyok, ez nem az én arcom. Kathleen sokkos állapotba került, miután véletlenül rátenyerelt Dev egyik levágott ujjára a homokozóban. Ahogy az első, bágyat napsugarak megjelentek a horizonton, Peluka hirtelen megállt a játszótér szélén. A démoni alak lassan elhalványult, mintha a fény égetné a bőrét, majd beleolvadt a leghosszabb árnyékokba. A játék véget ért. Egyelőre. A hadbarát véresen, sárosan és mentálisan megsemmisülve botorkált ki a kapun. Alig bírtak beszélni, a sok elnémította őket. Thomas vezette őket, de a kék szemei most üresek voltak, mintha a lelke ott maradt volna a libikókán. Hazaértek a kora reggeli órákban, és próbálták elrejteni a sérüléseiket. Thomas vezetés közben a kormányt szorongatva csak arra tudott gondolni, hogy ő hagyta Devet meghalni, és ez a gondolat sötétebb volt, mint maga a játszótér. Leültek Thomas szobájában, a félhomályban. Ez nem történhetett meg, suttogta Sky, miközben remegő, véres kézzel próbálta bekötözni a vágását. Mondjátok, hogy ez egy drogrosszul-lét. Dev, sírta el magát Caitlin. A hangja egy megtört gyerekké vált. Ő ott maradt. A részei. A vason. Hallgatnunk kell, mondta Thomas. A hangja fémes és kold volt. Senkinek nem mondhatjuk el. Senki nem hinné el, és ha beszélnénk, talán értünk is eljönne nappal. De tudjátok, mit mondott a felirat? Visszajön. Érzem a húsomban. Máté Skyra nézett, és a szemében ott volt a gyilkos vád. Ha te nem hozol ide minket, Dev még élne. A barátságuk abban a pillanatban porrá égett. A reggeli fény bevilágította a szobát, de számukra a nap már soha nem sütött többet. A szobában ott terjengett a játszótér vasas vérszaga. Tudták, hogy a bujócska holnap este folytatódik, és Peluka már tudja, ki lesz a következő játék.